デビルハンターのスーツは頑丈だからな。 Ki ez a lány? És miért szimpelem egyből? Egyből tetszik a karakter. Nem is ismerem. Azt sem tudom, ki ez a lány. Egy piros pulcsis szőke lány, de már egyből érted? Golden nem bír a vérével, egyből. Még a szellemnek is. Jó. Én ezt nem... Úristen, ezt nem bírom. Muszáj valami... Muszáj innom erre. Ezt én nem nézem végig. Himeno szenvedését, hát erre innom kell valamit. Anime, ne csináld ezt velem! Hű, ne! Himeno, nem gondoltad át elég, hogy mit mondasz? Túl sokat ittál múlt éjjel. Úristen, baszki. Mi ez a szar? Hogy mi? Hogy mi? デビルハンターは身近な死に慣れすぎて涙が出な嬉しいだろうな。助けろNe csináld ezt! Jó, ezt én nem bírom, szóval ez a dráma a köbön. Ez dráma a köbön. Ne! Baszki! Ne! Hei, 丸飲み。帰れ。Hogy? Hú! Kész, vége. Befejeztem. Tudod, ki fog majd ebből kritikát csinálni, ebből a részből? Hát elkapta rendesen. Nem tudom, mi volt az a... Megint egy végbél, vagy nem tudom. Mégpedig az, hogy Himeno most... A crash-om. Kibaszott crash-om volt, Himeno! És akkor bedobtak egy ilyen endinget, jó van. Ne. Jó, engem nem érdekel az ending most. Jó, köszönöm, Hanna, nem érdekel. Mindig. Nem érdekel! Értsd már meg, Himeno meghalt! Ez mi? Ez mi volt? Konkrétan a rész eleje, figyeld. Konkrétan a rész eleje abból állt ki, hogy Denjinek lehet, hogy meg lesz az első alkalma, nem csak csókra, hanem másra is. És így volt ez a nyalókás, aztán meg így hanyadik percnél itt volt még a reggel, ezt nagyon imádtam ezt a részt, basszus, és itt fordult ennél a Makimás résznél, fejbe lőtték, itt fordult a kocka. Hirtelen a 8 epizód, ami így megvolt, 7 bocsánat, de így ha veszük ezt a részt, akkor 8 epizód olyan, hát nem mondom azt, hogy semleges volt benne a harcok, meg ezek az izgalmak, mert azért a 8. emeletes elég para volt. És úgy fordult maga a egész... 8 rész, szerintem még anime nem kedveltetett meg velem 8 rész alatt karaktert, backi. Ennyi karaktert. Akit, Denjit, Pávört, Himenót, Makimát, Kobenit, és így
így most a semmiből Kobeni meghal, Makima meghal, Himeno meghal, Denji nem tudom mi lett vele, de hát csak nem hal meg a főszereplő. Aztán behoznak egy ilyen piros pulcsis kislányt, aki hát eléggé jól néz ki, azt meg kell hagyni azért. 釘を何回か刺したら死ぬ。 Ez is így megjelenik a semmiből, így csettint egyet, vagy tapsa egyet, így itt vagyok. Én is itt vagyok. Lopom a pulcsiját, figyeljetek. Ne lepődjetek meg, lesz majd egy ilyen animációs karakter. Várjál már. みたいな感じか。 Ja jó, van rajta egy piros kis nadrág. Azt hittem, hogy csak a pulcsi van rajta, mondom. Lehet, hogy nem is kellene megsiratni, mert